Jó napot kívánok, Mészáros László vagyok a Magyar Televíziótól. Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök folyamatosan támadja Orbán Viktor miniszterelnök urat, amiért nem támogatja Ukrajna uniós csatlakozását. Önök miként értékelik ezt a politikai akciót, politikai támadást egy NATO tag és egy uniós taggal szemben? Köszönöm. És kitől kérdezte ezt tőlem, vagy a külügyminiszter? Bocsánat, mindkettejüktől kérdezném természetesen. Igen. Nem akarom belerángatni a külügyminiszter urat magyar belpolitikai diskurzusokba. Ha megengedek, akkor válaszolok először. If you allow me, I start to answer first to this question. Az ukránok nyilvánvalóan, és az elnökük beszálltak a magyar választási kampányba. Egy ideig gondolkodtam, hogy ezt nehezményezzük-e, vagy nem. Végül is ilyen brutális nyíltsággal beleszállni egy másik ország választási kampányába nem túl gyakori. De aztán rájöttem, hogy ez érthető. Mert persze a magyar választás elsősorban a magyar emberek számára a legfontosabb. De van hatása Magyarországon kívül is. És az ukránok joggal gondolják azt, hogy jelentősége van annak, hogy milyen kormánya lesz Magyarországnak. És két opció van csak. Az egyik az, amit önök jól ismernek, ez a magyar nép opciója, akik egy szavazáson, a Vox 2025-ön világosan elmondták, hogy nem vállalják, hogy Ukrajna belépjen az Európai Unióba, mert ez a meggyőződésünk, hogy ez belerántana bennünket a háborúba, és tönkretenni a gazdaságunkat. És azt is tudhatják, hogy mi nem adunk pénzt Brüsszelnek azért, hogy azt utána Ukrajnába küldje. A másik lehetőség, ami egy valódi lehetőség, és az ukránok ezt szeretnék, és ezt józan ésszel be is láthatjuk, hogyha egy olyan kormány jönne, amely azt akarja, vagy elfogadja legalábbis, hogy Ukrajna tagja lesz az Európai Uniónak, és hogy olyan kormányt akarnak, amely részt vállal Ukrajna pénzügyi terheinek viselésében, vagyis küld pénzt Ukrajnába. Ez a helyzet. És az ukránok számára nem mindegy, hogy dől el ez a választás. Ezért úgy döntöttek, hogy részt vesznek ebben a kampányban. És miután mi a józanész talaján állunk, ezen nem kell meglepődnünk. Inkább alkalmazkodni kell hozzá. Tehát tudomásul kell vennünk, hogy ennek a választásnak aktív szereplője lesz az ukrán elnök és Ukrajna. És nekünk velük szemben is győznünk kell. Ez a realitás. Minden más, ami ehhez kapcsolódik, a háború jövője és így tovább, finanszírozás, ezek meghaladják a sajtótájékoztató kereteit, mert bele se vágok, csak az egyetlen aspektushoz térek vissza, ez egy választás. A választáson az emberek döntenek, és Ukrajna számára nem mindegy, hogy ez a döntés milyen lesz, és ezért ők teljes testsúllyal és fegyverzettel részt vesznek a magyar kampányban. Tudjuk egyébként, hogy finanszírozzák is az ellenfeleinket, tudjuk, hogy ez hogyan történik, ez egy leírt, jegyzett, ismert dolog, de még egyszer mondom, nem fölháborodni kell, hanem tudomásul kell venni, hogy ez a választási kampány Magyarországon nemzetközi dimenzióval is rendelkezik. Más irányba is, de az ukrán irányba egyértelműen. Ezért ez egy fontos nemzetközi esemény, nem csak a magyaroknak, hanem, mint az ukránok például mutatja, más, nálunk nagyobb népeknek is fontos. Így kell választást nyerni. Nyertünk már mindenhogy, most majd így fogunk.